Nemrég arra vállalkoztam, hogy egy rövid videósorozatban iránymutatást adok nektek arra vonatkozóan, hogy a termék címkéje alapján el tudjátok azt dönteni, hogy vajon az adott termék, ami a kezetekben van, az megfelel az uniós elvárásoknak és szabályozásoknak, és mondjuk biztonságos termék, biztonságos alapanyag-e. Az előző részben ugye a lejárati időről, felbontás utáni használati időtartamról beszéltem, most pedig a felelős személy fogalmát fogom megismertetni veletek. Egy nagyon egyszerű dologról szól a történet, ez egy cég vagy egy természetes személy kell, hogy legyen. Az uniós kozmetikai törvény 4. cikke alapján ugyanis kötelező és csak úgy hozható forgalomba kozmetikai termék az unióban, hogyha az adott termék vonatkozásában létezik, ki van jelölve egy felelős személy, ez ugye általában egyébként cégek szoktak lenni, és mint ahogy a nevében is benne van, ez a felelős személy felelősséget vállal az adott termék biztonságos mi voltáért, a benne lévő összetevőkért, az uniós szabályoknak való megfelelésért is, így például, hogy véletlenül sincs benne az unióban tiltott, rákkeltő, mutagén vagy éppen termékenységet mérgező hatású alapanyag összetevő. A felelős személy egyébként lehet a gyártó az EU-ban, vagy EU-n kívüli gyártó esetén lehet egy meghatározott személy, vagy kijelölt személy, természetes vagy jogi személy, de megint csak az EU-ban, tehát ez nagyon fontos dolog, hogy a felelős személynek az unióban kell lennie. Lehet viszonteladó vagy forgalmazó, bizonyos feltételek teljesülés esetén, lehet importőr, tehát aki behozza mondjuk jellemzően Kínából a terméket, és akkor azt mondjuk, hogy akkor onnantól kezdve ő lesz a felelős személy, ő az, aki bejelenti a termékeket CPNP-be és a többi, és gondoskodik arról, hogy a termék megfeleljen az uniós helyi szabályoknak, illetve lehet egy harmadik kijelölt személy is, akit a gyártó vagy az importőr jelöl ki, mert vannak erre szakosodott cégek, akik ezzel foglalkoznak, hiszen felelős személynek lenni, illetve CPNP regisztrációt csinálni, update-elni, frissíteni, ez jogilag és adminisztratív szempontból is egy elég komplex feladat, tehát nem minden cég akarja vagy tudja vállalni. Hát a mi esetünkben egyébként a Mysticnél ez a felelős személy, úgyhogy ezt mi csináljuk. Minden terméknél ott is van a cégünknek a neve és a címe, nem tudok annyira rázumolni. Fontos, hogy a cím egyébként egy beazonosítható cím kellene, tehát a törvény úgy fogalmaz, hogy ha postai küldeményt adnánk föl arra a címre, akkor az meg kell, hogy érkezzen oda az adott cég részére. A lényeg az, hogyha te egy olyan terméket tartasz a kezedben, amin nincs egyetlen egy cég sem feltüntetve plusz cím, tehát postai cím, tehát cég és cím egyértelműen beazonosítható, akkor ott valószínűleg megint probléma van, és felmerül a gyanú, hogy nem csak itt lesz gond, hanem adott esetben más uniós jogszabályoknak és előírásoknak sem felel meg az adott termék, így például mondjuk a tiltott összetevők tekintetében kérdéses, hogy vajon rendben van-e vagy sem, ha már ez a feltétel sem teljesül. Még egy fontos dolog, a felelős személy az föl kell tüntetni a termék címkéjén is, meg a külső csomagoláson is. Ugye van egy belső csomagolás, ami most esetünkben az üveg, de sokszor van külső csomagolás is, mondjuk egy papírdoboz. És a törvény meghatározza azokat a címkézési elemeket, hogy konkrétan mik azok, ami terméken kell szerepeljen, és ha van külső csomagolás, mi az, ami azon kell, hogy szerepeljen, és van olyan, amit elég csak itt, vagy csak ott, de a felelős személyt például mindkét helyen kötelező feltüntetni. Cég és pontos cégnév és pontos cím. Ennek hiányában még egyszer azt tudom mondani, hogy hát felmerül a kétség, hogy vajon az a termék biztonságos-e vagy sem. Következő részben pedig egy olyan szakmai fogalommal fogtak megismertetni titeket, mint a gyártási tételszám vagy kötegszám, hogy miről szól ez, részletesen kifejtem a következő videóban, de a lényege az, hogy azáltal a termék visszakövethető és kideríthető, hogy mikor lett gyártva, milyen alapanyagokból, hogy ez miért fontos, következő videóban elmondom.